Sziasztok, üdv mindenkinek! A mostani alkalommal Marbellán, illetve a Costa del Solon fogunk szétnézni. Így előzetesen annyit tudok a helyről, hiszen még sose jártam ott, hogy egy évben 300 napnyi napsütés van egy évben, illetve hát itt is van minden, amitől a magyarnak beindul a nyár elválasztása. Tehát van tenger, van hegy, van panoráma. Az élet tulajdonképpen nem drágább, mint otthon, és az élelmiszer árakról elmondható, hogy olcsóbb, mint Magyarországon. Multikulti, hiszen a lakosság 40%-a mostanra bevándorló, és jó néhány híresség választotta lakóhelyéről ezt a várost, illetve ezt a környéket, többek között Antonio Banderas, George Clooney, illetve ha jól tudom, akkor Sir Sean Connerynek is volt itt vicsillója. Jelentős magyar diaszpóra is van itt a környéken, ez azt jelenti, hogy ha jogász kell, ha fodrász kell, vagy felújítóbrigád, tulajdonképpen bármi elintézhető magyar nyelven. Meg kell említeni mivel rengeteg golfpályát, illetve a szórakozóhelyeket és az autentikus mór, illetve spanyol kisvárosokat, belvárosokat, amiknek is zseniális hangulatuk van. Egy szóval elég menő hely. A vendéglátónk dr. Horváth Zsolt lesz, őróla azt kell tudni, vagy onnan lehet ismerős, hogy amikor Marbelláról, itt a Costa del Solról van szó, akkor rendszerint őt kéri meg a magyar televízió, hogy nyilatkozzon, hogy mi a helyzet itt. Szóval elég izgalmas programnak következik, tartsatok velünk! Sí. Es grabación. No, grabación no. Nem lehet Sí, kamerázni. Aquí no, por favor. No, no se puede grabar. Itt vagyunk Marbellán, Costa del Solon, és a vendéglátónk dr. Horváth Zsolt. Sziasztok! Zsolt eredetileg orvos végzettségű, de egy jó ideje beszippantotta őt az ingatlan piac, az ingatlanok világa, és ha jól tudom, akkor 12 éve? 13 évvel ezelőtt jöttem ide először barátokat meglátogatni, és elérzékenyültem, amikor megláttam a tengert, mindig is erről álmodoztam, úgyhogy ez a látvány szippantott be először, és aztán elkezdtem foglalkozni ingatlanokkal. Jelenleg a 12 év után a Move to Marbella nevű céget vezetem, irányítom, és 6 kollégámmal együtt dolgozunk. Ingatlan menedzsment, ingatlan eladás a fő profilunk, és elsősorban Estepona, Marbella, Calahonda, Mijas régiókig dolgozunk, ugyanis ez, amit most itt elsoroltam, nagyjából egy 30 kilométeres partszakasz, és ezt elég jól megismertük az elmúlt 12 év során, de természetesen ezen kívüli zónákat is ismerünk, csak nem annyira. Tehát mondhatjuk, hogy szakértője vagytok a Costa del Sol. Igen, ennek a részének mindenképpen mondhatjuk. Oké, és hogyha szükség van rá, akkor magyar ügyvédet, magyar karbantartó brigádot, tehát tulajdonképpen magyar stábot tudtok biztosítani annak, aki ide szeretne. Mi dedikáltan magyar ügynökség vagyunk, az ügyfeleink 80%-a magyar. A tulajdonosok is előszeretettel adnak nekünk megbízást, mert ez valahol egy bizalmi viszony. Nem csak az ingatlanok értékesítésére, hanem esetenként az ingatlanok üzemeltetésére. A bérbeadás teljes üzemeltetés. Igen. Oké. Jó, tehát Zsoltnak köszönhetően bele fogunk nézni itt a Costa del Sol ingatlan piacába. Lássuk, hogy mit lehet itt venni. Na, gyerünk!
Hol vagyunk most? Marbella város szélén, a Los Monteros régióban, azon belül is a Samara lakóparkban. Ez egy zárt lakóközösség, fűtött fedett medencével, külső medencével, szauna, konditerem és egyéb. Olyan biztonsági őr, aki marhára nem akar beengedni senkit se. Igen. És olyan kilátás, hogy azt gondolom az igen jó. Igen. Erről a régióról a legjobb a kilátás itt Marbellán, a Los Monteros régióból. És még az árak is, hogy utaljak egy kicsit erre, elfogadhatóbbak, mint más zónákban. Egy kicsit távolabb vagyunk a tengertől, nek az oka, vagy? Igen, egy kicsit távolabb vagyunk a tengertől, és Marbellának is a szélén vagyunk. Egyébként közel minden, tehát 5 perc alatt le lehet jutni a városba, a tengerpartra, de ez a zóna, ez egy közkedvelt zóna emiatt, hogy ennyi szolgáltatása van. Meg csöndes, tehát ugye lenne a tengerparton, ami van, ahhoz képest itt a kabócákat halljuk. Igen. Mekkora ez a... Ez egy 91 négyzetméteres 2 szoba plusz nappali. Magyarországon ez ugye nem úgy számítódik, de itt fontos kihangsúlyozni, hogy nappali és még 2 szoba, 2 fürdőszoba, és tartozik hozzá egy még egyszer ugyanekkora terasz, mivel hogy ez egy penthouse lakás, de egy szinten van, hál' Istennek minden, tehát nem duplex. Emiatt a pazar kilátást lehet élvezni egész Afrikáig vagy Gibraltárig, amikor tiszta idő van, és innen szemlélni és dolgozni, ezt sokan választják, ez egy ideális eset. Hát ezt meg tudom érteni, ehhez hozzá tudnék szokni ehhez a panorámához is, az biztos. Tartozik ehhez a lakáshoz tároló, garázs, ilyesmi? Tehát az... Igen, ehhez tartozik egy tároló és 2 garázshely, és közvetlenül, ha megérkezik az ember a garázsba, leparkol és lifttel fel tud jönni az apartmanba, bevásárló csomagokkal, nem kell cipekednie, és rögtön a konyhába tudja kipakolni. Mi az ára ennek a lakásnak? 420 000 euró. Tehát egy 160 millió forintos árkategóriájú ingatlanról beszélünk, és úgy hallottam a magyar árakhoz viszonyítva, akkor ez nem is olyan elérhetetlen. Hát ugye a Budapesten ezt a típusú teraszt, ezt nagyon nem szokás, de hát ezt te is tudod, hogy ott a teraszok átlagos, mert ha 10 négyzetméter teraszod van, az már nagyon jó, de hogy nagyon sok helyen ilyen 2 négyzetméter, meg 3 négyzetméter, ami tulajdonképpen semmire nem való. És hát a másik dolog az a panoráma. Hát ilyet nem tudsz csodálat a Budapesten, bár ugye mindig megérzem, hogy én szeretem Budapestet, és szerintem nagyon szép város, de hát nyilván ezt nem tudod ott produkálni. Itt is gondolom vegyes alakú közösség. Természetesen a külföldiek aránya igen magas ebben a lakóparkban is. Úgy átlagosan 40% a külföldiek aránya ebben a zónában. Angolok, belgák, hollandok, skandinávok, svéd, dán, finn, és természetesen rengeteg angol, mert ők jöttek ki az elmúlt pár évtizedben nagyobb számmal, és marokkóiak, arabok. Itt 150 valahány nemzet él barátságban, békében egymással, egy asztalnál ül le az arab, az izraeli, mondjuk orosz és ukrán, hogy friss példát mondjak, sőt, együtt fociznak a Dama de Roche fociklubban, barátságos foci meccsen, mert ők valójában csak a politikusok küzdenek egymással, persze. mert az emberek nem gyűlölik egymást. Nem, nekem is ez a tapasztalatom. Beszéltünk arról, hogy Marbella ugye nem feltétlenül azoknak az embereknek való, akik itt ilyen iszonyatos, mondjuk Budapesten az elmúlt évek megszokott 50%-os éves emelkedésre számítanak, bár zárójelben megjegyezném, hogy most fizetjük meg az árát Budapesten, mert éppen visszafele mennek az árak most már. Pesti agglomeráció 40%-os esésben van a tranzakciószámok tekintetében. Tehát, hogy ez nem annak az embernek való, aki ilyen brutál árnövekedésre számít, de mégis mire lehet számítani? Tehát az ember vesz egy ilyet, akkor árnövekedésben, kiadhatóságban mi az, ami? Mint mindenhol Európában, itt is áremelkedés volt, és korábban átlagosan lehetett számolni egy 5% értéknövekedéssel évente. Erre az elmúlt 2 év rácáfolt, hiszen mondjuk úgy átlagosan 20-30%-kal, de egyes régiókban 40-50%-kal is emelkedtek az árak. Ha a kérdésedre válasz, hogy jó befektetés, vagy mennyire jó befektetés Marbella, itt amióta több mint egy évtizeddel, 12 éve élek és dolgozom itt kint ingatlan szakmában, folyamatosan emelkedtek az árak, tehát a stabilitás kulcs szó. A másik, hogy ha az ember hozzáadott értéket ad hozzá, például
ez már egy lakható, szépen bebutorozott apartman, de ha véletlenül talál az ember egy kicsit lepukkantabb, régebbit, felújítandót, és arra rákölt, akkor egy jelentős értéknövekedést lehet realizálni. Ezt sokan csinálják. Általában az szokott lenni a matematika ebben a műveletben, hogy az ember megvesz egy ingatlant, mondjuk a példa kedvéért 500 000 euróért, rákölt 100 000 eurót, az 600 000, és közel 1 millió euró körül tudja eladni. Tehát itt egy éven belül 30-40%-os értéknövekedést és profitot realizálni. Van, aki nem akar ezzel bajlódni, az megveszi kulcsra készen. Egyébként hozzáteszem, az emberek többsége szereti az ilyen kulcsra kész, bebútorozott, azonnal lakható lakásokat. Az árnövekedés az magával hozta ezt otthon is, tehát az emberek nem akarnak problémát vásárolni, ha már kifizetek ennyi pénzt, akkor az legyen olyan, hogy én behozom a cuccom és készen van, és nem akarok bajlódni a melósokkal. Ha már melósok, akkor még egy szót erről beszéljünk. Mennyire könnyű itt, vagy mennyire nehéz itt megszervezni egy felújítást? Hát erre azért nagyon, ez a régió szakosodott, mert vannak ukrán felújító csapatok, dél-amerikai felújító csapatok, bolgárok, és elég szorgalmasak. Említeném a spanyolokat is, de sokszor ugye a spanyolok betartják még ezt a siestát. Ez részben egy törvény is írja elő, hogy nem szabad zajongani reggel 8 óra előtt, aztán a siesta alatt, a délután 2 és 5 óra között, és este 8 után sem. És ezt komolyan is veszik a munkások. De természetesen akinek külföldi csapata van, azok próbálnak csendesebb munkát végezni a siesta alatt. Hogy megfelelnek éjszaka is, semmi probléma. Úgyhogy felújító csapatból van bőven, vannak magyar felújító brigádok is, több is, úgyhogy azoknak az ügyfeleknek, akiknek ez igény, szoktunk ajánlani ilyet is, olyat is, és ők majd eldöntik a megkapott árajánlatok alapján, hogy kivel szeretnének dolgozni, tudnak mutatni referenciákat, és mindenki eldönti saját szakállára. Oké, tehát hogyha arról van szó, hogy valaki egy ilyenbe belevágnak, akkor tudtok segíteni. Természetesen tudunk kontaktokat adni. Jó, rendben van. Kipipáltuk ezt a kérót? Szerintem igen. Jó, akkor menjünk tovább. Szeretném bemutatni nektek dr. Bindics Ferencet, aki az elmúlt években áttette a székhelyét ide Marbellára, és ügyvédként működik. Sziasztok! Bindics Ferenc ügyvéd vagyok. Ahogy a kolléga úr mondta, régi együttműködésünk itt folytatódik. Hát korábban Magyarországon is dolgoztunk együtt. 10 évvel ezelőtt Sors összehozott minket itt a Európa másik felén, és úgy néz ki, hogy ugyanazokkal a célokkal vagyunk itt jelen Dél-Spanyolországban. Néhány szót mondanék arról, hogy tulajdonképpen mi miért is vagyunk itt. Nem elsősorban a konkrét ingatlan piacról szeretnék szólni, hanem az ahhoz kapcsolódó eljárásokról, helyzetekről, hogy miért is fontos az, hogy itt is rendezetten vegyen valaki ingatlant. Itt Spanyolországban, a Nyugat-Európában jellemző közjegyzői eljárásokban találjuk meg azt az utat, ami az ingatlan megvásárlásához vezet. Tehát az ügyvéd előkészítés közreműködik, és a közjegyző lesz az, aki a szerződéseket végül elkészíti. Most meg, de a lényeges különbség az, hogy az ügyvéd nem ellenőrzi. Nem, pont, hogy az ügyvédnek ez a legfőbb feladata. Tehát az ügyvéd előkészíti azt a folyamatot, amit a közjegyző fog lezárni. És a közjegyző nem csinál semmi más, csak készít egy okiratot, amiben azt rögzíti, hogy az egyik fél eladja, a másik pedig megveszi az ingatlan. Minden esetben közjegyző hitelesíti az adásvételt. Így van, de ő csak hitelesíti az adásvételt, ő semmit nem ellenőriz semmit. Igen. Jó. Sokszor mondják, hogy nem szükséges, nem kötelező az ügyvédi képviselet az ingatlan vásárlásoknál. Ez így igaz. Azonban nagyon bátornak és nagyon tájékozottnak kell lenni ahhoz, hogy ügyvédi segítség nélkül vigyünk végig egy ilyen ügyletet. Az ügyvéd elsődleges feladata, hogy ellenőrizze az ingatlant jogi szempontból, néha kicsit fizikai szempontból is. Két eklatáns példát szeretnék elmondani arra, amiben sokszor beleütközünk. A Marbella történeti sajátosságai miatt 20 évvel ezelőtt volt egy olyan időszak, nagyjából 10 év, amikor az építési engedélyeket nem teljesen szabályos módon adták ki, és ezt az időszakot követően eltörölték az ilyen furamód kiadott engedélyeket, és mai napig van Marbellán kb. 10 000 olyan ingatlan, amely nem rendelkezik használatba vételi engedéllyel, tehát jogilag rendezetlen a sorsa. Így nem forgalomképes teljesen, nem lehet hitelezni, és számos egyéb korlátba ütközik.
Azonban ezek az ingatlanok gyönyörűek. Ugyanúgy beléjük lehet szeretni egyik pillanatról a másikra, majd látni fogjátok, hogy hogyan is néz ki egy ilyen komoly ingatlan. Mert minden stimmel, ami egy magyar Minden stimmel. fizikailag, minden stimmel, és a tulajdoni lap is stimmel, tehát azt fogjuk látni, hogy egy apartman vásárolunk meg, ugyanakkor a háttérben számos jogi gubanc van, hogy így Tehát a mondjam. túllapon ez nem látszik, amit... A tulajdoni lapon mi egy apartmant veszünk meg, vagy egy ahhoz kapcsolódó garást, vagy tárolót veszünk meg, ugyanakkor a tulajdoni lap csak a fizikai tényeket rögzíti az ingatlanról. Ehhez képest számos egyéb okirattal tudjuk ellenőrizni azt, hogy ez az ingatlan jogilag rendezett-e. Tehát mint otthon alapító okirat és társait? Így van, így van. Mondtál még egy olyan sztorit, hogy itt elő szoktak fordulni olyan buktatók, amikor valaki itt ingatlant vásárol, hogy megígérnek fűtfát, hogy van garázs, van tároló, stb. Majd kiderül, hogy nincs. Tipikus eset, az elmúlt egy évben 2-3 ilyen ügyfél is fordult utólag hozzám, hogy kiválasztanak egy ingatlant, és az, aki felelőtlenül jár, fűtfát megígér. Tipikusan azt ígéri, hogy van garázs vagy kocsi beálló egy adott ingatlanhoz, és utólag derül ki, hogy nincs ilyen. Hogy lehet ez? Nyilván az, aki kínálja az ingatlant, nem feltétlen ellenőrzi ezeket az adatokat, csak rámondja, és hogyha egy spanyol ügyvédet bízunk meg, annak pedig az a módja, hogy a spanyol ügyvéd az eljárás elején kér egy teljes körű meghatalmazást, nekünk itt sem kell lennünk, még a vételárat is hozzá utaljuk, és ő rendez mindent. És akkor rámutatunk, hogy azt intézd el nekem. Azt mondjuk, hogy az ügynökség tudja, hogy mi mit akarunk megvenni. Ő az ügynökségtől bekéri az adatokat, és amikor lement az egész ügylet, és mi keressük a garázsunkat, vagy a tárolónkat, és az nincs, akkor elkezdünk reklamálni, és az ügyvéd azt mondja, hogy sajnálom, kérem szépen, én megkaptam az ügynökségtől az adatokat, én annak alapján végeztem a munkámat. Tehát sokszor ezek az önjelölt egyéni ügynökök megtévesztően lépnek fel, megígérnek fűtfát, nem tartják be azokat az alapvető eljárási módokat, amitől biztonságossá válik egy ügylet. Hát az, hogy egy tulajdonlapot nem kérünk le, mikor van egy eladó ingatlan, az Budapesten azért még a mai napig. Nem mondom, hogy a széles körben, de még a mai fordul elő, hogy leszeretnénk foglalózni egy ingatlant, és arra várunk, hogy kapjunk egy tulajdoni lapot, vagy kapjunk egy helyreazi számutalom alapján én tulajdoni lapot tudok kérni. Igen. Feri, hol lehet téged megtalálni, hogyha valakinek ügyvédre szükségét már? Marbello.hu, tehát a Marbella szó és az angol law, mint jogszó keverékéből. Marbell Love. Igen, kis játékkal született meg a honlapunk. Itt lehet minket megtalálni. Természetesen nem csak konkrét megbízásra, ha valaki csak érdeklődik, engem nyugodtan fel lehet hívni, nekünk lehet nyugodtan írni. Nyilván próbálunk mindenben segíteni és tájékozódást nyújtani, hiszen ez egy út, amíg eljut az ember oda, hogy vesz valamit, nem egyik napról a másikra születnek meg ezek a döntések. Mindenkinek azt mondom, hogy lépésről lépésre menjen, és akkor biztos, hogy jól fog járni a végén, és élvezni tudja akár ezt a látványt.